szeretném köszönni, és ezt követően a brazil család egészen a második világháború végéig itt élt és ők használták. Utána már egy kicsit hányatott sorsom volt az épületnek, bátorkozott, hogy ki a tulajdonosa, később az önkormányzat vett a birtokba, de nem nagyon volt funkciója. Mi a 90-es évek közepén elég rossz állapotban vásároltuk meg ezt az épületet, édesapám vette meg, ő kezdte helyreállítani és felújítani, akkor kapott még egy szintet az épület, abban az időben egy irodaként és műhelyépületként szolgált, még nem a három évvel ezelőtt a hozzáállásunk egy nagyobb rekonstrukciónak, amikor is átalakítottuk kifejezetten vendégházát, a szállás helyként hasznosítani. Úgy látjuk, hogy az épület adottságait